Felhőkről lábot lógatunk, ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai. Ez egy 92-es naptárnak a képe, de ez 90-ben nem a képen ábrázolható Csólyura mentünk, hanem a Hantengrire, hogy el lett írva a címe. Valahol az egyes tábor környékén mozoghatunk. Konyinak ott van a hátán az a bazi nagy zsák, de a védővel. Védővel normál ember nem szokott felvenni, de ő ezekre a dolgaira nagyon vigyázott, hogy bármi vihar, vagy bármi jön, akkor ezek a dolgai biztonságban legyenek. Rendkívül alapos volt, tehát az ő hátizsákja mindig kétszer akkora volt, mint a többieké, és minden elképzelhető és elképzelhetetlen dologra igyekezett felkészülni. Egy embernek, ha nincsen meg ez a fanatikussága, az nem is való talán a hegyek közé, vagy ilyen szintet nem fog elérni, mint ő is, hogy ilyen mászásokat végrehajtson, hogy az embernek megvan ez a keménysége, mert azért a maga módján kemény tudott lenni, mert hát ennélkül nem működik, de hát az nem ártalmas a hegyek között. Hát nagyon kemény volt, hát tényleg az, hogy mindenhova egyedül ment, ugye a Csóly alaptáborba és az Everestre is vitte az 50 kilós cuccát, itt majd percig nem gondolkodnának ezen az emberek, hogy egyedül nekivágjanak hegyeknek, ő meg teljesen természetesen kezelte ezeket a helyzeteket. Hát ez olyan volt ez a baleset, ami hát rajta kívülálló okok miatt következett, de ezt nem lehetett igazából tudni előre. Ez, hogy pont ugye ott mozognak az úton 30-an, ugye amennyit most erről tudunk, és pont őt találja el az a jégfal pont akkor, ugye pont mentek volna föl a második táborba, és akkor viharos volt az idő, és akkor mondta Konyi, hogy forduljanak vissza, mert hogy fölöslegesen ne pazarolják az erejüket, tehát hogy ez is inkább ilyen óvatos magatartás volt, menjenek le pihenni, és hát történt egy olyan dolog, amit nem lehetett előre kiszámítani, és ez teljesen elfogadhatatlan. Hát nem, én nekem az a baj, hogy nekem ezek elfogadhatók, mert lehet, hogy csúnyán gondolkodok, de mindenféleképpen ez nem az emberek világa, ahova mi járunk, hogy mi itt azért akárhogy is veszünk, betolakodók vagyunk. És én mindig azt mondom, hogy a hegy még sose vétett. Mi vétünk azzal, hogy egyáltalán a közelébe megyünk, vagy bármit próbálunk ott tenni, mert hát majdnem hasonló. Hát amikor a Csólyúra mentünk, akkor is ott volt Konyi, és itt az előre tolt táborból mentünk holnap fel az elsőbe, és éjjel hallottunk valami zörgést. És hát másnap reggel indulunk az ösvényen, és nincsen ösvény. 100 méter szélesen asztalnagyságú vízjég darabok. És hát az kellett egy 50 méteres kerülőt tenni. És bármikor az ember ebbe belemehet. Vagy mikor utoljára voltunk a Daulagirin, ott volt, hogy megvan a felmenő út, és 500 méter szélesen az egészet elvitt a lavina. Elindultunk lefelé, mondom 7000 méterről az északi nyerekből, és nem sokkal a nyereg alatt még megálltunk fényképezkedni, eléggé szép napsütötte idő volt, és aztán utána tovább haladtunk lefelé, és talán 200 méterrel a nyereg alatt az útvonal, a kötélpálya úgy néz ki, majdnem úgy néz ki, mint egy szerpentin, mint egy hegyi szerpentin. És ahogy kereszteztük ezt a lejtőt, olyan 15-20 méter lehetett közöttünk, a fölöttünk lévő jégfal egyszer csak megroppant, és aztán ez a jégfal zuhant rá a lejtőre. Abban a pillanatban, hogy a roppanást hallottam, én még hátranéztem, Konyi mögöttem, tehát fölöttem volt. Hátranéztem, és még összenéztünk. Azt hiszem, hogy kiáltottunk is valamit, de se arra nem emlékszem, hogy Konyi mit kiáltott, ha kiáltott egyáltalán, se arra, hogy én mit kiáltottam. Valószínűleg az, hogy
omlás, vagy valami ilyesmi lehetett. De minden esetre abban a pillanatban én úgy mértem föl, hogy ő azzal a 15-20 méterrel, amivel mögöttem van, már kinn van a jégomlás hatásköréből. Ez a tragédiában, hogy végülis nem tudott fölmenni erre a hegyre, de mégis ott halt meg. De én ilyen szempontból, bocsánatot kérek, én azt a részét elcserélném vele, hogy meg se találnak. Mert az, hogy most megtalálnak, lehoznak, az már az a betolakodás. Ha az ember annyira szereti a hegyeket, ő neki már nem lesz ott sose baja. És ő örökre ott van, ahol szeretett volna lenni, mert ha nem tud felmenni, visszamegy 9-szer, 10-szer, mert imádta ezt a hegyet valóban. Kész. Nem tudott róla lemondani. És hát ilyenkor azt is mondom, hogy hihetetlen egoisták vagyunk, mert röhögve megyünk a hegyek közé, mert tudjuk, hogy visszajövünk, mert nem meghalni megyünk oda. És mégis itt hagyunk családot, mindent. Ha az ember belegondol, rossz gyerekek vagyunk, de van egy olyan szerelmünk a család mellett, ami hihetetlen fontos, és hogyha történetesen egy asszony, mint mondjuk az én feleségem, aki sosem mászott, hogy nem tudta pontosan azt érezni, amit én éreztem, de ha nem enged el, akkor kap egy olyan férjet, akivel nem jó élni, mert annak meg kell ez a szabadsága, hogy legyen, hogy elmenjen a hegyek közé, hogy másképp szeretjük a családot, másképp a hegyeket, gyerekeket, anyánkat, mindent, és az embernek van egy ilyen szerelme, akiről nem tud lemondani. Azért voltak mániái, valamit a fejébe vett, akkor az Istennek se lehetett kiverni belőle. Úgyhogy ilyen szempontból nehezen volt kezelhető. Az évek során, ahogy ugye többször ugye elment a Himalájába mászni, számtalanszor mondtam neki, hogy ezzel az energiával, amit erre az Everest mászásra fordítasz, már 6 vagy 8 kisebb 8000-esen lehettél volna. Mert annyi pénzt, időt, fáradtságot ölt bele, hogy szerintem lehet, hogy összejött volna neki akár az összes is. Hogyha nem a legnagyobbal kezdi. De miért volt neki ez annyira fontos? Hát azt nem tudom. Erre nem kaptam soha egyértelmű választ. Beautiful tango. Ezt tudod, hogy mindenki megsérült lefelé. Most az, hogy mindenki minden percét élvezze, hát ezt akkor lehet, hogyha már komolyan beleszeretett, komolyan csinálja, elsajátította úgymond a apró trükköket, amivel meg lehet spórolni azt, hogy az ember elfáradjon, tehát kihagyni azt a fáradtságot belőle, és élvezni lehet, hogy egy szál drótkötélen, mint hogy egy gitárt pengetne az ember, azzal a drótkötéllel, ahogy megfeszíti, ahogy kilazítja, ahogy engedi mozogni, kontaktust talál a heggyel. Nem úgy, mint egy fogásnál, de ugyanúgy megvan a testi kontaktus a heggyel. Ha ezt valaki megérzi, hogy mennyire kell megfeszíteni a saját izmait, a kötelet, mennyire dőlhet ki, a lábát hova tegye, hogy forgassa be, akkor ez szuper jó, mert olyan, amikor valaki örömből úszik. Tehát nem távod faltól falig medencézik, hanem becsobban valami nagyon klassz medencébe, nagyon jó társasággal, és akkor elkezd mozogni, evickélni és kiélvezi magát. Ugyanezt meg lehet itt is csinálni, gyakorolni kell, meg megismerni, és lehet, hogy nem mindenkinek tetszik az első alkalommal. Aztán lehet, hogy később se, de akkor azért jól tette, hogy kipróbáltam. Mert ha kíváncsi valaki, akkor próbálja.